terminates here. Please take the replacement bus. A következő megálló végállomás. Szíveskedjenek leszállni, mert a jármű kiáll a forgalomból. This service terminates here, and it will go out of service. Please exit now. Sziasztok, egy nem várt pótlás lesz most. Váratlanul bemondták, hogy ez a villamos nem megy tovább, és a másik 61-es is fordul vissza a Móricztól. Tehát innen a Fehérvári úton tovább pótlóbusz. Csak hát olyan honnan? Valahol erre kéne, hogy legyen, azt nem mondta, hogy honnan lesz a pótlóbusz. És hát megy a tömeg. Nem tudni, hogy mi történt. De hogyha a 47-es villamosok se járnak, a 47-41-es se jár, akkor valahol a Fehérvári úton volt valami, nem itt. Hoppá, Bartók Béla út és pár, az meg pont a túloldalt van. És hol nem jár? Szóval 114, igen, az is jó. Albertfalva kitérőig nem jár. Na, megnézzük. De amúgy is a körvasútig akartam elmenni, hát szerintem azt megteszem gyalog. Na, Új Buda központ helyzetjelentés. Rengetegen állnak itt a megállón, valószínűleg ide jön a pótlóbusz. És 56-os villamos ott a János kórház fele fordul vissza. Hát az, hogy eddig miért nem jönnek el, azt mindig nem tudjuk, mert a Móriczon semmi nem volt. Ott indul vissza az 56-os. Amivel én egyébként is csak a körvasútig akartam menni, úgyhogy azt most már lesétálom. Nem fogok felnyomologni itt a buszon. És én mindig nem tudom, hogy mi történt, meg hogy miért van pótlás. Valószínűleg baleset egyébként, és valószínűleg Albertfalva kitérő is. És itt Új Buda központ között nem tudnak visszafogni. De hát ezt ugye nem lehet tudni, be nem mondtak semmit. És ott érkezik egy 47-es, de valószínűleg az is vissza fog fogni. És ott jön egy pótlóbusz. Jó, hát aztán tele van, mint hát nem a déli busz, mert 17 óra már elmúlt. De tele van. 47-es pedig vissza fog fordulni.